Szerintem nincs olyan ember a Földön, aki még nem kóstolt volna valamilyen cukorkát, és megkockáztatom azt is, hogy nincs ember a világon, akinek nem volt valamilyen kedvenc édessége életében. Ma azonban olyan cukorkákat és édességeket mutatok be nektek, amiket ma már nem lehet kapni, mivel különböző okokból kifolyólag be kellett tiltani őket. A valaha volt legnagyobb bírósági ügytől, függőséget okozó édességekig és halálos cukorkákig minden lesz a mai videóban, és mindenképp maradj itt a legvégig, mert az utolsó helyre egy olyat raktam, amit látva még az állat is le fog esni. Toffee Crisp. Ez az egyik legnagyobb bírósági ügyet magával hozó eset az egész édességiparban. 2014-ben ugyanis kijött a Toffee Crisp nevű csoki, ami teljes mértékben ellopta a Hershey cég Reese's nevű csoki szeretének brand megjelenését. 100%-ban ugyanazok a színek, betűtípus és kinézet lett a csokik csomagolására nyomtatva, ami valójában egy levédetett minta volt. A Nestlé ellen végül hosszas pereskedés után meg is nyerték a feljelentést, a bíróság pedig kimondta, hogy megsértették ezzel a védjegyet vonatkozó tilalmat, és a Toffee Crispet azonnal betiltották, valamint a Hershey cég felé óriási kárpótlást kellett fizetniük a lemásolt Reese's minta miatt. Hippie Sippy. Az 1960-as években és a hippik fénykorában köztudottan sokan nem vetették meg a tudatmódosító szereket, aminek hatására kitalálta egy cég, hogy a jelenséget meglovagolva cukorkát fog árusítani gyerekek számára, amik éppenséggel a drogozást imitálják. 1968-ban került piacra ez a szülők szemében a drogozást népszerűsítő cukorka, ami azonnal nagyon megosztó lett és a felnőttek elítélték. A probléma az volt, hogy néhány apró cukorka mellett egy injekciós tűtmásoló cukorka is volt benne, amit az intravénás drogokhoz használt tűről mintáztak. Emellett kitűzők jártak hozzá, amik a 60-as évekbeli hippi szlogenekkel voltak ellátva, mint például a bármit kipróbálok és a boldogságot árulunk. A rengeteg negatív vélemény hatására egy évvel később betiltották a cukorkát, azon alapulva, hogy többen felszólaltak az ellen, hogy a gyerekek számára érdekessé és élvezetessé tegyék a drogok használatát. És hát mondjuk ki, tényleg jó nagy baromság volt ezt pont a gyerekeknek árulni. Toxic Waste cukorka. Elérkeztünk egy olyan cukorkához, ami sokatokat fog meglepni, mivel felteszem, ti magatok is ettetek már belőle. A marketing kampánya arra épült ennek az édességnek, amit már inkább mondhatnánk savanyúságnak, hogy már életveszélyesen savanyúnak számít. És amikor a veszélyességi faktor az egyik fő eleme egy emberi fogyasztásra szánt terméknek, akkor azt hiszem, gyorsan gondolhatjuk, mi lehet a probléma forrása. Pakisztánból exportálták eleinte, és azonnali sikerre tett szert, mivel ez volt az első igazán savanyú cukorka, ami tényleg összehúzta az ember száját, és még az arcára is komoly fintorokat tett. 2007-ben a Toxic Waste cég kitalálta, hogy piacra dob egy rágót is, ugyanazzal a premisszával, hogy halálosan savanyú lesz. Nos, ez nem volt elérhető túl sokáig, mert mikor az FDA, vagyis a Szövetségi Élelmiszer és Gyógyszeripar bevizsgálta, akkor kiderült, hogy háromszor annyi ólomszármazékot tartalmaz, mint amennyit a szabályozás megengedett. Ezáltal pedig a gyerekekre, csecsemőkre és a terhes anyukákra is veszélyt jelentett, ami miatt azonnal be is tiltották ezt az új rágó kivitelezést. Cigirágó és cigicukor. Ha már beszéltünk a hippi-szippiről, ami a drogokat népszerűsítette a fiatal befolyásolható gyermekek körében, akkor most térjünk rá egy olyanra, ami már több évtizede a piacon van, és például Magyarországon még nem tiltották be, de sok más helyen egyébként már igen. Nos, a probléma tehát ismét ugyanaz. Gyerekeknek teszik hivagatóvá és normálissá az egészségtelen és függőséget okozó dolgokat, ezúttal viszont még a valóságos cigarettagyártók is tulajdonrészsel rendelkeznek a cigirágót gyártó cégben. Több kutatás indult arra vonatkozóan, hogy a gyerekekre milyen hatással van ez az édesség, és arra jutottak, hogy mivel a fiatalok megszokják a hamis cigiket, így a későbbiekben ismerős és egyben barátságos lesz az igazi, egészségtelen cigi is, ezért Európa szerte több helyen is egyenesen betiltották. Kínai gyógycukorkák. Több tíz éve már, hogy először kijöttek ezekkel a gyógynövényes keménycukorkákkal, amik a reklámok alapján gyógyászati termékként lettek eladva, sőt olyan kijelentéseket tettek, hogy segít leküzdeni a náthát, megfázást, vagy például a lázat, nem beszélve arra, hogy még a szexuális egészséget is javítja. Ezek olyan szinten hihetetlennek bizonyultak, hogy a kínai élelmiszer és gyógyszeripar bevizsgálta a terméket, és kiderült, hogy ebből semmi sem igaz, és a reklámok teljesen félrevezetőek voltak.
voltak. Az emberek azért vették, hogy meggyógyuljanak, de a valóságban csak ízesítve voltak bizonyos általuk egészségesnek titulált gyümölcsökkel. Ekkor azonnal elképesztő bírsággal sújtották a céget a megtévesztő, félrevezető és veszélyes termékeik miatt, amire a cég vezetője azt a választ adta, hogy csak viccnek szánták a termékeket. Hát azt hiszem, nem a legjobb védekezési taktikát választották. A büntetés persze végül nem úszták meg. Smarties. Ismét egy mindenki által ismert cég, úgyhogy mégis miért lehet rajta ez is a listán? Na már mondom is, bár ez egy különlegesebb helyzet lesz a mai top listánkon. Először is természetesen vannak olyan Smarties termékek, amikre semmiféle tiltás nincsen, másodszor pedig én magam egyébként azzal sem értek egyet, hogy miért kellett azt az érintett terméket betiltani, amiről beszélni fogok nektek. Ez pedig nem más, mint a Smarties Sweet Tarts, ami egy préselt pirulás cukorka, amit Amerikában már nem árulhat a cég. Az történt ugyanis, hogy a gyerek elkezdték összezúzni és porállagúvá törni, amit aztán az orrukba szívtak fel, ami pedig természetesen allergiás reakciókat és fájdalmat okozott, sőt néha még orrvérzést is előidézett. Szerintem egy cukorkagyártó céget nem szabadna azért büntetni, mert fel lehet használni a cukorkáját egészségtelen módon is, mikor nem arra a célra szánják, mert ennyi erővel a pisztolyokat sem szabadna forgalmazni, ráadásul Magyarországon is csomó másik hasonló cukrot lehet kapni, mint akár a PEZ vagy sok másik. Úgyhogy a betiltást nem értem, de valóban megtörtént. Lollipipe. Valahogy újra és újra visszatérünk oda, hogy gyerekeknek akarnak eladni drogozásra és hasonló rossz dolgokra utaló cukorkákat. De mégis mi itt az ötlet? Ha már háromszor csődöt mondott ez az elképzelés, miért kellett újra nekifogni? Ezúttal a Lollipipe-al arra a fantasztikus ötletre gondoltak, hogy cukrosságával a gyerekeknek fog megfelelni, dohány és akár marihuána származékok füstölésére alkalmas formájával pedig a szülőket fogja majd megnyerni. Ez persze nem éppen a terv. Többen is megpróbálták pipaként használni, de a cukor egyszerűen csak megolvadt, az emberek pedig inkább nem vásárolták többé. Egy évre a piacra dobása után már teljesen eltűnt az összes polcról világszerte, és ismételten egy hatalmas bukásként könyvelték el. Starburst kemény cukorka. A Starburst a 2000-es évek előtt egy világhírű cukorka volt, ami egy igazán puha, nyúlós, gyümölcsös finom édesség volt, amit mindenki imádott. A lényeg ebből, hogy puha és nyúlós volt. Azonban a 2000-es évek elején valami oknál fogva a Starburst igazgatósága kitalálta, hogy mostantól kemény cukorkát is fog árulni, ami pont ugyanolyan csomagolásban jött ki, mint az eredeti puha verziója. Mikor pedig ezt a márkát mindenki rágni szerette, akkor kezdődött a probléma. Az emberek mit sem ejtve megvették a szokásos édességet, csak ezúttal, mikor ráharaptak, óriási meglepetés és törött fogak vártak rájuk. Rengeteg bejelentés és ideges levél érkezett be ekkor, amire, hogy válaszolni tudjanak, megduplázták a PR csapatuk létszámát a cégnél. Azt hiszem, mindent tudod, hogy nagy a baj, mikor dupla létszámra van szükséged a panaszok kezelésére. Az új kemény cukorka óriási kudarc volt, és ők maguk vonták vissza, majd megtiltották mindenkinek még azt is, hogy valaha beszéljenek róla bárkinek. Trolli Roadkill Gummies. A Trolli a világ egyik legnagyobb cukorka márkája, amit valószínű mindannyian ismertek is. Sokféle gumicukor van a piacon, békáktól cseresznyéig, kígyóktól macikig, azonban a Trolli arra jutott, dobni fognak egy hatalmasat, és a 2010-es évek elején kifejlesztették a Roadkill szériát, ami az úttesten elütött és kinyúlt állatokat mintázta. Ez azonnal megrázta a szülőket, akik úgy gondolták, hogy mégis miért akarna bárki döglött, sőt meggyilkolt állatokat imitáló cukrokat venni gyerekének, főleg akkor, ha neki is van mondjuk háziállata, és éppen ezért egy kinyúlt, elgázolt, kerékpárnyomos kutyát néznie valószínűleg igencsak megrázó lehet. Nagyon gyorsan eljutott a trolliig is ez a negatív fogadtatás, ezért végül nyilvánosan elnézést kértek, és ők maguk szüntették be a balesetben érintett cukorkáik gyártását. Bár elképzelhető, hogy akár még te magad is megkóstoltad ezt, mielőtt ők maguk leálltak volna a gyártásával. Úgyis kacok, ez lett volna a mai videó, remélem élveztétek, hogy így voltak, lesz mindenképp egy lájkot, tudjátok majd nekem jelezni. És amire nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, skacok, tekerjetek le a kommentekhez, és írjátok meg nekem azt, hogy nektek melyik cukorka volt ezek közül ismerős, esetleg melyiket kóstoltátok, és azt is, hogy szerintetek melyiket volt jogos betiltani. Például azt a Smarties cukorkát szerintetek jogos volt betiltani? Mármint csak azért, mert hogy azt össze lehet törni, össze lehet nyomni, aztán pedig fel lehet szívni az orrodba, attól nem igazán kéne szerintem betiltani. Na de kíváncsi leszek, hogy ti erről az egészről mit gondoltok, tudjátok, jól mindig nézem a kommenteket.
ezeket mindig dumálgatunk, mindig beszélgetünk, hogy ezt tegyük meg most is. Emellett pedig ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, az iratkozatok fel rá, nyomjatok be ezt a kis csengőt, és ezt mindig elmondom. Minden esetre megköszönöm nektek a figyelmet, kacok, nem sokára ismét találkozunk, ami lehet, hogy már rögtön holnap lesz, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig is még további szép estét, és sziasztok!